Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás november 10-én. Tegnap már említettem, hogy elromlott a kamerám, így nem tudok filmeket készíteni. A fényképezőgéppel lefényképezem a kártyákat, és így képek alapján mutatom ezt. A három kérdőjeles jóslás. Az első kérdés az lenne, hogy mik az ő gondolatai, mik az ő tervei, és most megnézzük a kártyát. Itt ezen a kártyán látunk egy hölgyet, aki várakozik és szomorú. Az lehet, hogy most a ti lelki társatok visszahúzódott, és ti vártok rá. Érezhető ez a szomorúság, és mivel ez a kártya az ő gondolatait jelenti, az ő terveit, akkor ezt ő így tervezte, megvárakoztat benneteket. Viszont a kártyáknak van szimbolikus jelentése is, és ez mutathatja az ő tartását, az ő gondolatait, hogy ő várakozik, és ő szomorú, vár arra, hogy ti jelentkezzetek nála. A második kérdés pedig az lenne, hogy milyenek az érzelmei, és megnézzük a következő kártyát. Itt ennél a második kártyánál Justíciát láthatjuk, a törvény istennőjét, mutatja az igazságot, de utal az igazságtalanságokra is. Mivel ez a kártya az ő érzelmeit befolyásolja, ez arra utal, hogy igazságtalanság történt az ő életében, az ő környezetében, és elveszítette a belső egyensúlyt, a belső nyugalmát. A harmadik kérdés pedig az lenne, hogy mit közöl veletek, milyen lépéseket tesz irányotokba, és most megnézzük a következő kártyát. Itt ezen a képen láthatunk egy csillagászt, aki figyeli a csillagokat, a csillagképeket. Az lehet nála egy spirituális út, egy vallási út, de amit még jelent ez a kártya, ő keres valamit, ő keres egy kiútat. És szerencséje lesz, mert a csillagok szerencsét hoznak, vagy ő hisz ebben. Mivel ez a kártya azt jelenti, hogy mit közöl veletek, ő keres egy közös kiútat, és lehet, hogy várakoztat még titeket, de ő hisz abban, hogy lesz köztetek egy közös út, és ez szerencsét hoz. A következő kártya az a napi kártya, a csokis kártyacsomagból. Kíváncsi vagyok, hogy mit közölnek az édességek. Ezen a kártyán az van írva, hogy egy überraschung. Az lefordítva azt jelenti meglepetés. Erre számíthatok a mai napon, vagy a következő napokban. És ez volt a három kérdőjeles jóslásom, egy általános jóslás, viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérjetek tőlem egy személyes jóslást. A díjam 3500 forint, asztrológiával kiegészítve 8500. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!